Most komolyan senki nem látja, hogy miről van szó. Direkt nem nézem. Mennyit írunk? 1972? Jó. Köszönjük. Közvélemény kutatás. Mennyit írunk? 4 óra 20. Oké, köszönjük. Tegnap vagy ma? Ma. Jó, 2011. Nem. Az baj. Mennyit írunk? Bulit írunk! Oké, mennyit írunk? 1138-as. És mi volt akkor? THX 1138. George az első filmje a csillagok háborújára. Küldeném SP-nek, mondd azt. SP-nek küldeném. Aj, de jó. Milyen évet írunk? 2011. Komolyan? Éppen fél órája. Nem. 12, nem? 11. Akkor itt a világ vége. Milyen évet írunk? 2011-es írunk. Most amúgy 80-as éve. Amikor 80-as évek elég extra. Köszönjük. Szóval milyen évet írunk? 4200. Ott,